Január van, és most azt gondolod, hogy végre minden nap tanulsz magyarul. Vagy nem minden nap, de szeretnél többet tanulni, vagy intenzívebben tanulni. És persze nagyon szeretnél végre jobban beszélni magyarul. Aztán jön a február, és a március, és az április, és egyre kevesebbet tanulsz, és egyre frusztráltabb vagy. És nem a motiváció hiányzik, de akkor mi a probléma? Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian-től. Mi a legnagyobb probléma a magyar tanulással? Az, hogy gyakran azt mondjuk, hogy többet akarok tanulni, vagy jobban akarok magyarul beszélni. De ez nem elég konkrét, nem segít a mindennapi tanulásban. Ha azt mondod, hogy minden nap 30 percet tanulok, ez már egy kicsit jobb, kicsit konkrétabb, de mikor tanulsz, és mit tanulsz? Leülsz 30 percre, 20 percig görgetsz, scrollozol a telefonodon, keresed a tökéletes videót, a tökéletes podcastot, és vége a 30 percnek, semmi nem történt. A probléma az, hogy nincs konkrét terved. Itt van most 3 egyszerű lépés, ami segít jobban tanulni és jobban beszélni magyarul. Első lépés. Automatikus input. Keres 1-2, maximum 3 forrást, podcastot, YouTube csatornát, az Easy Hungarian magazint, amiket automatikusan megnyitsz, amikor tanulni akarsz. Így, amikor leülsz tanulni, akkor nem kell keresni, és nem kell gondolkodni. Például tudod, hogy minden szerdán, amikor munkába mész, ezt a podcastot hallgatod, vagy minden szombaton, amikor felébredsz az ágyban, olvasod az Easy Hungarian magazint. Vagy vasárnap főzés közben mindig nézel egy videót a kedvenc YouTube csatornádról. Az a legjobb, ha ezek a videók vagy podcastok sztorik, tehát nem a nyelvtanról szólnak, hanem valamilyen érdekes dolgot tudsz olvasni vagy hallgatni. Például az Easy Hungarian magazin tökéletes automatikus input lehet, mert minden héten van új audio, szöveg vagy videó, és ezért nem kell azon gondolkodni, hogy most mit olvassak, vagy mit hallgassak. Második lépés. Konkrét feladatok számokkal. Amikor azt mondod, hogy ma tanulok 30 percet, az nem elég konkrét. A 30 perc igen, de mit tanulsz, mit csinálsz pontosan? Hogyan lehet ez konkrétabb? Például minden kedden megnézek egy új videót, vagy elolvasok egy új szöveget magyarul. Minden szerdán keresek és leírok 6 új szót. Vagy minden pénteken írok egy rövid szöveget, például 5 mondatot magyarul. Igen, ha konkrét tervet akarsz, akkor biztos, hogy kellenek számok. Hány videó, hányszor nézem meg, hány percig tanulok, hány szót tanulok, hány struktúrát keresek a szövegben. Milyen feladatokat csinálhatsz? A jó hír, hogy bármit. Magyar Instagram profilokat, magyar filmeket nézhetsz, de fontosak természetesen az aktív feladatok is, ahol aktív tanulás történik. Például mindig kereshetsz új szavakat, vagy kereshetsz érdekes struktúrákat a szövegben vagy a videóban. Utána ezeket tudod gyakorolni. Ebben is tudok segíteni az Easy Hungarian magazinban vagy a klubban, mert a heti szöveg mellett vannak mindig szókártyák,
ezek beszélő szókártyák, tehát tudod hallgatni is az új szavakat, és mindig vannak feladatok is, ahol tudod gyakorolni ezeket. A klubban extra segítséget is kapsz, mert ott vannak videós leckék, vannak olyan videók, ahol az új szavakkal segítek, és ezeket tanuljuk együtt, és vannak olyan videók, ahol a nyelvtannal segítek, és természetesen mindig kapsz gyakorló feladatokat is. Ez volt a második lépés. Harmadik lépés, írd be a tervet a naptárba. Itt nagyon fontos, hogy reális tervet kell csinálni. Ha nem lesz időd minden nap tanulni, mert nagyon sokat dolgozol, vagy kisgyereked van, vagy van 8 kutyád, akkor ne írd be minden napra a magyar tanulást. Csinálhatsz egy minimál programot is, és ha ez sikerül, akkor tudsz többet tanulni. Egy minimál program lehet például az, hogy minden héten 3-szor tanulsz. Lehet hétfő, szerda, péntek, ha nem szeretsz, vagy nem tudsz, vagy nem akarsz hétvégén tanulni, de lehet, hogy pont hétvégén vagy aktívabb, és akkor kedden, csütörtökön és szombaton tanulsz. Nézzük meg, milyen konkrét feladatot lehet beírni. Például hétfőn, szerdán és pénteken szeretnél tanulni. Első, minden hétfőn megnézhetsz egy új videót, vagy meghallgathatsz egy új podcastot, elolvashatsz egy új szöveget. És nem csak egyszer, hanem többször is, lassú verzióban, gyorsabb verzióban, felirattal és felirat nélkül. Már ezen a napon kereshetsz új szavakat vagy érdekes struktúrákat. A szerdai napon lehet az aktív tanulásra koncentrálni. Leírhatod az új szavakat egy papírra, vagy a telefonodba, kereshetsz kontextust is, tehát hogyan lehet használni ezeket a szavakat. A harmadik napon, pénteken koncentrálhatsz a produkcióra. Írhatsz naplót, például egy rövid szöveget magyarul, vagy beszélhetsz egy tanárral, vagy egy nyelvi partnerrel. Amikor beírod ezeket a tanulási időket a naptárba, akkor fontos, hogy mindig próbálj pontos időt beírni. Mikor fogsz tanulni? Például reggel az ágyban 10 percig szavakat tanulok. Vagy reggeli után tanulok 30 percet. Ez azért fontos, mert így a tanulás is automatikus lesz, olyan automatikus, mint például a reggeli. Gondolom nem szoktad elfelejteni a reggelit, nem szoktál elfelejteni reggelizni, így nem fogod elfelejteni a magyar tanulást sem. És a legfontosabb, hogy a magyar tanulásban ne az eredményre fókuszálj, hanem a rutinra. Ez mit jelent? Ne arra koncentrálj, hogy most jobban beszélsz-e, mint tegnap, vagy ma jobban beszélsz-e magyarul, mint egy héttel ezelőtt. Nem. Koncentrálj arra, hogy megcsináltad-e a heti feladatokat, a heti tervet. Ez tud sikerélményt adni. Így tudod azt érezni, hogy sikeres vagy a magyar tanulásban, és ha van sikerélményed, akkor biztos, hogy hosszú távon is tudsz tanulni. És hosszú távon nem a motiváció segít, hanem a rutin. Ha egy kész, jól működő tervet akarsz, ahol minden készen van, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba vagy a klubba. Minden héten kapsz új inputot, ami videó vagy podcast szöveggel, és kapsz konkrét feladatokat. Most januárban 5 éves a magazin, ezért január 31-ig 40% kedvezményt kapsz az első hónapban.
Nézd meg a magazint és a klubot a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban. Ha tetszett ez a videó, akkor küldj egy lájkot, és írd meg kommentben, hogy te hogyan tanulsz magyarul. És ne felejtsd el a 3 lépést. Automatikus input 2-3 forrásból, konkrét feladatok számokkal, és egy naptár reális tervekkel. Köszi, hogy megnézted a videót, találkozzunk a magazinban vagy a klubban, vagy a következő videóban. Jó tanulást, sziasztok!